Biztatok benne, hogy megjelen a tévében? Igen. No figyeljenek ide. Kérdeznék akkor. Mi nekünk 3 gyerekünk van. A 4. gyerek jön. Van egy lakás, amit ki szeretnének utalni, legalábbis céloznak rá, inkább leveszem a szemüveget, hogy szembenézzünk. Mert nem szeretek olyan szemüvegen keresztül nézni egy hölgyel, vagy egy úrral, vagy a közönséggel majd, aki nézni fogja ezt, mert gondolom nézni fogja. Az én lelkem és a családom állapota annyira felzaklatott lett, 6 éve várunk. Családi lakásigénylésünk be van adva. Hát volt egy törvénymódosítás valamikor, akkor hol van az? Sziasztok, testvérek! Mi folyik itt Gyöngyösön? Odafigyeltek már, emberek! Akkor mindenkivel megcsinálják. Elmentem az orvoshoz, annyira nem foglalkoztak velem, hogy inszulasszakadásom van. Azt mondták, 3 hét elmúlik, eltelt 3 hónap. De máma bemegyek, feljelentem az orvosi bizottság előtt az egészet, mert én nem vagyok egy buta gyerek. Cigány gyerek vagyok, bár nem vagyok buta. A fiamnak, gyere csak ide kisfiam, gyere ide apához. A városnak ezt kell, kiterítem. Szeretném, ha leadnátok, ha nem, fel fogok jelenteni mindenkit. RTL klubot akartam felkeresni, de most mintha az Isten küldött volna titeket. Bemutassák, mert a Gyöngyös tévét nézzük, van otthon kábel tévénk. Dongalában van a kisfiamnak. Ide orvosi papír nem kell, a tények maguké beszélnek. Ezt a tanácson 6 éve elmondtam, hogy már ki van a p***om az egésszel. De én most bemegyek, ott mi van? Azért van, hogy a szegény embereknek meg legyen teremtve. És bocsánatot kérlek a nagy hangszintemé, már nem bírom, hazamegyek egy kis lyukba, amit én csináltam. Hagyjál, most menj erőskös, és mindenki adjon. Megvárultatok. Most is a bátyához megyek ki a temetőbe, annyi a fájdalmunk. Jaj, nem dobtam le, bót, bátya. Le kell menni a polgármesterhez, és ott kell nem megyek. A polgármesterhez. Akkor már öngyilkosság keringet, öngyilkossági gondolat keringet sokszor. Azt mondom, nem szabad meghalnom. Van ott 3 gyerekem, akit fel kell nevessek. Mit neve? Olyan vicces vagyok. Hallgass, gyere vissza! Hallgass! Lássátok, hogy kinevetik az embert? Ha-ha, ez egy bolond, de az a bolond őszintén megmondja. Persze, hogy kinevetik a... Kinevetik az ember, de nem érdekel, a kinevetnek. Mert elmondom a lelkemnek a gondját. Szeretném, hogyha ezt továbbítanátok, mert azért vagytok, a média azért van, hogy az embereknek a gondját és problémáját megoszta a várossal. Mi folyik itt? Köszönöm szépen. Többet nem is szólok. Igen. Tisztelettel, kedves uram,